Welcome to the QFD Group Podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Az FMEA az miért, lehet, hogy nem mondok igazat, de érzésem szerint az mindig egy ilyen kicsit mostoha gyerek, ugye? Ez egy kicsit hátrébb van sorolva. Talán azért mert nem kell úgy elküldenünk a csomagba a vevőnek, csak elmondani, hogy készen van, vagy azt az egy intézkedés. Mi a tapasztalatotok? Miért mostoha gyerek az FMEA? Az FMEA az, hogyha úgy szeretnék elkészíteni, hogy ez valóban egy értékes dokumentumot adjon eredményül. Azért használom ezt a kifejezést, mert az FMEA egy módszer, és nem pedig egy dokumentum. Tehát olyan dokumentumot adjon eredményül, ami valóban használható, az egy időigényes folyamat. Ahogy Laci mondta korábban, egy FMEA-nak az elkészítése mindig becslésen alapszik. Ugye az a tím, aki ezt létrehozza, az ő tudása adaptálódik bele ebbe az elemzésbe. És ahhoz, hogy ez megfelelően és akkurátusan végig legyen gondolva, és ez papírra vetve, vagy esetleg szoftverbe beírásra kerüljön, bevitelre kerüljön, az egy időigényes feladat. FMEA-t el lehet készíteni akár mára hónapra, kár vele az időt egyébként ezzel tölteni, hogy mára hónapra biztos, hogy nem lesz FMEA. Általában ilyen hónapokat felölelő tevékenység, mondjuk egy folyamat FMEA, vagy egy design FMEA-nak az elkészítése. Akkor szokott az FMEA jól működni. Ugye Laci említette a harszákát, de bele van integrálva még egy módszer, ez pedig az 5 miért. Amikor beszélünk arról, hogy van hibahatás, hibamód, hibaok, akkor ezeknek logikai kapcsolatban kell állni egymással. Előfordult a hibaok, igen, ezért előfordult a hibamód is, igen, ezért előfordult az a hibahatás, vagy azok a hibahatások is megjelentek. Ezeknek logikai kapcsolatban kell állniuk egymással. És hogyha nekem például van mondjuk egy termékkiesésem, vagy van esetleg egy reklamáció, és megkérdezik, hogy mi okozhatta a hibát, akkor az FMEA-t, ha előveszem, valószínűleg a reklamált eset, vagy reklamált jelenség, az a hiba hatások között ott lesz, ha jó az FMEA. És a hozzátartozó hibahálót megnyitva, azonnal ott van egy elemzés készen. Ekkor működik jól az FMEA, ekkor mondhatom azt, hogy az FMEA az valóban egy élő dokumentum, mert nem csak attól él az FMEA, hogy mindig beviszem azokat a változásokat és intézkedéseket, amit mondjuk egy reklamáció kapcsán meghoztunk, vagy egy folyamatváltozás miatt meghoztunk, hanem azért is, mert nem csak én tolom bele azt a rengeteg munkát, hanem amikor készen van, és a know-how letárolásra került benne, akkor azt elkezdem dolgoztatni. És fölhasználom a folyamataimnak az elemzése során, és hogyha olyan dolgot találok, ami esetleg nem volt benne, azt én már magamtól bele fogom vinni. És oda-vissza, interakció van az FMEA és a szervezetnek a munkája között. Oda-vissza. Ekkor működik, ekkor dolgozik az FMEA. Most már fölvállalom ezt a 8D-s párhuzamot. Tehát ugye a 8D egészen a D6-ig az reaktív. Tehát volt egy probléma, arra hoztunk intézkedéseket, és a 8D-nek a 7. D-je, ugye ez a D7, ez a Prevent Reoccurrence, ugye ennek kéne működnie, és tehát nagyon sok cégnél szerintem még a D6-ig sem jutnak el, tehát a legtöbb cég kiküldi D5-nél a vevőnek, és tulajdonképpen ott megáll az élet, tehát nincs gyakorlatuk az embereknek a preventív gondolkodásban, tehát eleve a 8D-ben nagy gyakorlatuk van, hiszen sokat kapnak. Igen. Itt felhoztunk ilyen példát, hogy volt olyan cég, ahol mondták, hogy nagyon régóta tervezik, hogy csinálnak jó FMEA-t, de az a probléma, hogy ugyanazoknak az embereknek kéne, akik a 8D csinálják, és olyan sok a 8D-nk, hogy nincs időnk az FMEA-val foglalkozni. Ugye pont az a példa, hogy a bácsi vágja a fát, és kérdik, hogy miért nem élezi meg a fejszét, hát már rengeteg fát kell még vágnom, tehát körülbelül ez egy kicsit a nehézség. És igen, ez a gyorsaság,
mert általában, hát mint ahogy az egyetemen a záróvizsgára készülés az nem biztos, hogy szeptembertől indul, amikor jön a projekt vége, gyorsan bele pörögnek, és akkor 2-3 nap alatt el akarják készíteni azt, ami sajnos tovább tart. Én is láttam egyébként Fast, Schnell, Quick nevű FMEA-kat, ez viszont a rossz hírem, hogy nincs ilyen, tehát lehet ilyen papírt létrehozni, de egy FMEA-hoz idő kell, tényleg csapat, a csapat és tudása. Ez a másik szerintem bottleneck, hogy sokszor különböző kollégáknak kell összeülni, és nem az van, hogy na üljünk le, egy 10 perc alatt gyorsan megbeszéljük, hanem itt napokra kell kivenni. Legalábbis az én tapasztalataim ez volt, hogy és ezt sajnos nem tudják megoldani, mert riportokat kell. A másik nehézséget, amit én látok, hogy van az FMEA-nak egy olyan előnye, azt szoktam olyan, mint a Lego. Tehát, hogy régen voltak cégek, akik tiltották ezt a generic vagy family FMEA-t, hogy minden vevő egyébként jön, például nálunk is, ahol én dolgozom, több termékünk van, ilyen több vevő, és mindenki a saját termékét keresi, holott ezt folyamat FMEA-nak hívják, tehát van egy gyártó folyamat, amelyiken több termék áthalad, és nyilván azt jól felépítjük, akkor hozzá kell tudni rendelni, hogy ez a termékem ezen az ágon fut végig, a másik. Hát ez a végén mindegyik a raktárban fog landolni, és ha valaki jól ismeri a folyamatait, most mondok egy példát, én elektronikában dolgozom jelenleg, forrasztás. Tehát, hogyha ezt kiemelem ezt az egy folyamatot, hogy forrasztás, az nyilván van kézi, de mondjuk maradjunk egy kézi forrasztásnál, az a rossz hírem van, akárhol, tehát, hogy 100 helyen használják a forrasztást, de ugyanazok a hibamódok fognak föllépni, hogy túl meleg, túl alacsony a hőmérséklete, kimaradt, összekeverték, tehát ezekből nem tanulunk, mert tulajdonképpen, hogyha ezt a generic vagy family FMEA-t jól megtanul mindenki, tehát elkészíteni a fő folyamatunkra az FMEA-t, akkor sokkal könnyebb lenne a dolgunk. Hadd mondjak egy olyan példát, hogy dolgoztam valamikor valahol festőüzemben is, ahol csak színből olyan 200-nál több szín volt, illetve nem tudom hány alkatrész, jobbos, balos, és jött egy új rendszermérnök, és megörvendeztetett az a hírre, hogy ő kiszámolta, hogy a festőüzemben 17 000, tehát nyilván már nem emlékszem a pontos számra, 17.500 FMEA-t és kontrollplánt kell készítenünk, mert ő minden egyes termék. És akkor mondta neki, menjünk be a festőbe, és megmutattam neki, hogy ebben az üzemben egyébként mondjuk max. 6 folyamat volt. És így minden termék valamelyik ágon végigment, és hogyha azt jól megcsinálnak, akkor tulajdonképpen ezeket az utakat, ahol a termék végigmegy, ezeket tesszük biztonságossá, igen sajnos preventív módon, hogy a végén maximum azt fogjuk tapasztalni, hogy következő évben 20%-kal vagy 10%-kal csökkentek a veszteség költségeink, és nem a nap végén. Mint ahogy a reklamációt viszont tudjuk, hogy ma hányat kaptunk. Így van. Tehát mondhatjuk azt, hogy az FMEA az egy esemény előtti tevékenységsorozat, ahogy a Laci mondta, a 8D, az pedig egy esemény utáni. Az esemény utáni tevékenységsorozatban ugyanúgy meg kell csinálni azokat a tevékenységeket, mert meg kellett volna csinálni esemény előtt, csak még hozzá fognak adódni a szállítás, a visszaszállítás, a válogatás, egyéb reklamációs költségek, plusz a megítélésünknek a romlása. Plusz a csapatnak a frusztrációja, amit szerintem nem lehet mérni, mert tehát azok a quality mérnökök, akik csatlakoznak egy csapathoz, és 10 éven keresztül 8D-ket gyártanak, hasonlás, akkor ezt írja, tehát megvannak már a templétjeik is, az egy kicsit valóban mérnöki munka lekicsinlése vagy tönkretétele, és teljesen kiégett kvalitysekkel találkoztam én is meg. Viszont az FMEA-ban, hogyha ezt jól csinálják, akkor érzik, hogy kezükben van,
mert én egy üzenetet szoktam mondani, hogy a 8D-nél nem változtathatsz. Jó van, amikor elutasítják a reklamációt, de attól még a vevő egyébként elégedetlen. A 8D-nél viszont még vagy az FMEA-nál a kezünkben van a jövő. Tehát tudunk változtatni, és ugye itt van egy varázsszó, az optimalizálás, tehát hogy pont az a lényeg, hogy nem is az a cél egyébként minden hibát megszüntessünk, hanem hogyan tudjuk kezelni ezeket a kockázatokat, és hogyan tudjunk valóban a legnagyobb hibákra fókuszálni, és azért nem tűnt el az RPN szám, és most erre van ez az akcióprioritás szám, ami tulajdonképpen az intézkedésekben ad nekünk prioritást, és ez semmi más egyébként, mint a Pareto elv, hogy először mindig a legnagyobb, tehát a fő ellenségeket kell vagy kiirtani, és a szóért vagy meggyengíteni, erről szól a történet, és akkor lehet, hogy valami eddig a Pareto elején volt, és ez volt a legnagyobb problémánk, és egy ilyen hatásos probléma megoldás során az fog történni, hogy a 16. helyre kerül a Paretóba, tehát még probléma, de hogyha mindig a legnagyobb problémákra fogunk fókuszálni, akkor ugye elérjük ezt, ami egyébként szintén az ISO 9001-nek is a fő üzenete, a minőség irányítás egyik alapelve a folyamatos fejlesztés, mert tulajdonképpen szintén ez az FMEA, és akkor még tegyük hozzá, hogy azok a csapatok, akik ezt jól csinálják, és tényleg együtt dolgozva, ők olyan tudásbázisra tesznek szert, tehát hogy ebből hoznak létre belső szabványokat, eljárásokat, folyamatszabályozásokat, amiket utána nem kell újból és újból kitalálni, hanem azok már standardé válnak, és tulajdonképpen ott a kockázat minimálisra van csökkentve. Végül még hadd kérdezzem meg, hogy legfrissebb FMEA trendek, vagy ugye nekem most csak ez az IQ FMEA ugrik be, ez lenne a legújabb, legszebb, latest and greatest, hogy azt te egyébként oktatod is, hogy ez mivel tud többet, vagy ez miért jó? Ez az IQ FMEA ez egy szoftver alkalmazás arra, hogy FMEA-kat tudjunk elkészíteni. Ez a szoftver alkalmas nagyon sokféle FMEA-nak az elkészítésére, ezért nagyon sok beállítási opció létezik benne. Fontos az, hogy ezt a szoftvert amikor feltelepítjük a gépünkre, akkor helyesen állítsuk be, mert egyébként tud nekünk nem azt az eredményt, tehát nem azt az eredményt mutatni, amire mi kíváncsiak vagyunk, és a gyakorlat azt mutatja, hogy ez mindig az auditon derül ki, az auditor előtt éppen, hogy hopp, ez pont nem az, amit én szerettem volna. Egyébként pedig, ha jól használjuk, nagyon-nagyon jó segítség. Amit Laci említett az előbb, hogy el tudunk készíteni előre ilyen bázis FMEA-kat. Mondjuk vannak ilyen standard folyamataink, hogy forrasztás, csavarozás, hegesztés, vagy bármi. Ezekre el tudunk készíteni egy-egy ilyen bázis FMEA-t, és amikor a későbbi folyamatban mondjuk alkalmazni kell ezt, akkor mint egy egységet, ezt az egészet megfogom, és beteszem a saját FMEA-mba. Tehát így valamilyen transportálhatóvá válnak a különböző egységek, mint a legót össze lehet legózni. Lehet belőle építkezni. Hiszen hasonlók lesznek a kimenetei és a bemenetei. Én például mondok egy példát, hogy most nem mondok cégnevet, ahol dolgoztam, úgy kezdtük, hogy például a raktár volt az, tehát a bejövő és a kimenő raktárnak az FMEA-t kész, hiszen ott is folyam. Igen, de nem csak ez az incoming inspection, hanem a komplet, a teljes beérkeztetés rendszere és a kiszállítás rendszerét csináltuk meg. Már utána egyébként az összes FMEA-t ebbe be tudtuk csatolni, tehát hogy nem kellett mindig újból. Tehát, hogyha mondjuk jött egy olyan folyamat, ahol van egy speciális
követelményeknek megfelelő anyagot kellett tárolni, vagy mínusz 60 fokon, akkor nyilván ez a mai folyamatunk nem elégséges, és akkor csak az interfészen kellett tulajdonképpen változtatni, és azt a részt kellett megnézni. Kicsit utalnék a Design FM-é, és picit hasonlóan működik, hogy van egy termékünk, amit rendszernek hívunk, és abban komponenseket építünk be, amik egyébként önmagukban mind jó komponensek, de ugye amikor rendszerbe építem, hogy összekötöm őket, akkor pedig nem biztos, hogy működni fognak, ott ugyanez a logika van, de ugyanez van a folyamatokkal is, tehát például ilyen, hogy sorkiszolgálás, vagy sorfeltöltés, vagy különböző neveken hívják cégeknél, az ilyen standard műveleteket, ezeket teljesen lehet, vagy akár ilyen, hogy csavarozás, nyomatékra húzás, tehát hogy meg lehet csinálni ezt a gerincét, és akkor utána teljesen jól lehet alkalmazni. Lehet, hogy lesznek köztük különbségek, és pont azt jelenti, hogy mint megint 8D, tehát a 8D-ben van, amikor rendszergyökérog van, tehát az azt jelenti, hogy mondjuk van egy moldingon a szárító, és ott van probléma, azon a szárítón mondjuk 500 anyag keresztül megy, és 500 anyagnak lesz magas a selejtje, javítunk a folyamaton, és egyetlen egy intézkedés csomaggal annak az 500 terméknek automatikusan csökkentjük a veszteségi szintjét. Tehát egy kicsit ezt így kell látni, ez lenne az előnye, de ez valóban elkötelezett emberek kellenek, és nyilván olyan csapat, aki ebben hisz. És itt az elmondom, van egy kolléganőm, aki egy másik cégnél dolgozott, és amikor jött hozzánk, mondta, ő utálja az FMEA-t, mert mindig, tehát egy ilyen rohanás volt, össze kellett ütni, mert jön a vevő, mindig baj volt vele, semmi hasznát nem látta, és ugye ma már nálunk ő moderátor, FMEA moderátor, és a szoftver használat egyébként hivatalnál tanulta, tehát nagyon jól csinálja, és tényleg imádja, mert most ez érzi az előnyét, és tényleg vannak olyan területeink, hogy megvannak az előtte és az utána képek, és az ne is mondjam, hogy nyilván a reklamációk számában, tehát nem nullán vagyunk természetesen még mindig, de óriási javulások lettek, és ez a hölgy ez egy abszolút elkötelezett lett ebből a hitetlen, teljesen belefáradt emberből, tehát nekem ő egy nagyon jó példa. Igen, tehát ez látható, hogyha ilyen részegységeket előre elkészítünk, ezzel nagyon nagy mértékben lehet redukálni az FMA készítésnek az idejét. Idejét is, igen. Tehát ezáltal már lehet gyorsítani, de ehhez az kell, hogy egy bejáratott FMA folyamatunk is legyen. Tehát a szervezetnek rendelkeznie kell egy olyan FMA készítési környezettel, szabályozással, ami biztosítja azt, hogy az FMA-ra megfelelő időt tudnak, és megfelelő eszközzel tudnak ténykedni.